A gyógynövények és a gyógyteák jótékony hatásairól hallgathattak előadást a Rákellenes Liga Nagyatádi szervezetének tagjai idei utolsó összejövetelükön. Tulajdonképpen ez a 2010-es év utolsó rendezvénye. A tagok kérésére szerveztük, a gyógynövények és gyógyteákról szeretek volna előadást hallani, és megkértük dr. Pális Adél doktornőt, aki végzett természetgyógyász, hogy tartson nekünk erről előadást, és ezt egybe kötöttük egy a gyógynövény tea kóstolóval. Nagyon fontosnak tartom, hogy minél több ember megismerje a gyógynövényeket és a gyógynövények hatásait, és lehetőség szerint minél többen fogyasszák ezeket. Teljesen mindegy, hogy egészségesek vagy betegek, sokkal fontosabb, hogy fogyasszák és ismerjék, mert hatásaikban egy összetett hatást érhetünk el mellékhatások nélkül, és igazából mindenki számára hozzáférhetőek a gyógynövények, elérhető áron mindenki otthon tudja őket alkalmazni. A gyógynövények hatóanyagait egyre kevesebben ismerik, pedig sokféle betegség előzhető meg, ha fogyasztjuk az ízletes teákat. Ez tulajdonképpen inkább megelőzés szinten van, mert azért, ha valaki komolyabb beteg, akkor azért gyógyszer szükséges, de szerintem, ha valaki rendszeresen iszza a csipkebogyóteát, valószínűleg nagyon jó, az olyan, mintha C-vitamint szedne, és ilyen kisebb influenza, meg megfázásos panaszoknál szerintem nagyon jó, ha gyógyteákat fogyasztunk. A legtöbb hatóanyag forrázással vonható ki a gyógynövényekből. Az előadást követően néhány teát meg is kóstolhattak a jelenlévők, akik örömmel ízlelgették a különféle italokat. Én most citromfüvet és orbáncfüvet hoztam. Ezek mindegyike nagyon jól nyugtat, ellazít, immunrendszer erősítő, frissítő, és igazából szívpanaszok esetén is használható, depressziós panaszok esetén is használható, de nagyon üdítő és folyamatosan iható, finom, élvezeti tea. Dr. Pális Adél elmondta, minden gyógynövény tartalmaz olyan hatóanyagot, mely kedvező-e hat szervezetünkre. Egy tüdőbeteg asszonynak a gyógyteáktól javult az állapota. Meglepő hatásokat tapasztalnak az orvosok. Van egy szomszédnémnim Bolháson, akit nagyon-nagyon nyitott ezekre a dolgokra, 70 éves már elmúlott, és nagyon súlyos tüdőpanaszokkal küzdött, és egy fél éves mindenféle gyógynövénytea ivása után meglepően tapasztalta a tüdőgyógyász doktornő, hogy mennyit javult, és ő pedig nagyon boldog, hogy ennyire jól érzi magát. A szervezet utolsó rendezvénye a karácsonyi ünnepség lesz, melyen búcsút vesznek a 2010-es esztendőtől.